A videót a notebook.hu támogatta. Na hát szavaztok, srácok! Itt vagyunk a következő bejárós videóba, itt a GTA-ba. Szeretném mondani nektek, hogy bekerültek az új minták, új termékek a shopba, úgyhogy amit itt láttok, cuccokat, ezek már bekerültek, és lehet őket nézegetni. A link a leírásban, illetve köszönöm szépen a notebook.hu-nak is, hogy támogatják minden hónapban a csatornát. Róluk is találtok egy linket a leírásban, ahol különböző játékokat, azt mindenit, és különböző eszközöket tudtok jó áron beszerezni. Na, hát akkor szerintem vágjunk is bele. Direkt megvártam a naplementét. Nagyjából ebben az időben érkeztünk ide meg a Santa Monica Pierre-re, és valahol... Hú, várjatok csak! Igen, itt elmentünk, itt sétáltunk. Nem tudom, hogy ebbe a vlogba mennyit tettem be, de szerintem azért jó sokat. Itt mindenhol fűszag volt, jó? Hagyjatok meg engem békén! Itt mindenhol fűszag volt, és folyamatos, szinte be tudtál tépni, úgyhogy egy kis cafatkát sem szívtál el az egészből. Tényleg végig fűszag volt itt mindenhol, mindenkit füvezett. Ugye itt Kaliforniában kicsit máshogy van ez megoldva, máshogy van törvényileg rendezve, no de kb. Megy kint a mentő, kb. Itt sétáltunk, innen mutattam nektek egy kis részt, itt vlogoltunk. És nagyjából ez volt így a háttér, ezeket is itt láthatjátok képen, és igen, itt ezt is láttam mindet, itt emberek itt tornáztak, meg mit tudom én mi, és ahogy jöttünk szépen, itt lesz egy lépcső, ahol majd felmentünk, és egyből, hát megyünk fel szépen, várjatok. Nem tudom, itt mennyit videóztam, de amit találok, azt mind ide bevágom, hogy lássátok, hogy kb. Egyébként tényleg ugyanígy nézett ki, és nagyjából ebben az időpontban érkeztünk ide. Talán egy kicsit már sötétebb volt, most éppen itt 8 óra van. Igen, és ezen a lépcső mentünk fel, itt emlékszem, hogy takarított éppen egy nénike. És itt egyből egy parkoló volt, igen, itt is egy parkoló van. És seafood, srácok, itt kajáltunk, komolyan itt kajáltunk. Itt autók álltak végig, és ide mentünk be, nem is az ajtó, hanem csak ott be, és ott kértük ki a kaját, és jó hideg volt egyébként, és itt ültünk, srácok, nem is tudom, hogy melyik padon, de nagyjából valahol itt, ezt azt hiszem videóban nem láthattátok, csak mondom. Tehát itt vacsoráztunk, ugye ez első nap volt, amikor oda megérkeztünk, és hát igen, ezt pedig már láthattátok a videókban. Nem teljes mértékben ugyanúgy néz ki a cucc, viszont ide érkeztünk mi is. Ó, várjál, rossz helyen jöttem be. Ó, hát ez borzalom, hogy rossz helyen érkeztem itt meg, befele. Na szóval, ahol mi itt szépen bejöttünk, az igen, én mondtam rosszul, itt érkeztünk befele, és hát a tábla az ott kint van valahol, aztán az, hogy hol vagyunk. Itt jöttünk be. Itt zenéltek az emberkék, éttennél a résznél, itt különböző üzleteket vettem fel, stb. Ú, de szép itt a kilátás, még itt játékban is, te jó Isten, de jól néz ki. Hallod? Rohadt szép. Megyünk majd ám arra fele is, Malibu, meg mindent körbe fogunk járni, úgyhogy srácok, ha tetszik ez a sorozat, csapassatok egy lájkot. És igen, itt jöttünk, itt zenélgettek, vettem fel vágóképeket, stb. És ahova érkezünk, az ugye a legvége, az pedig ott van, ott a legvége, ugyanis azt hiszem egy mosómedve volt ott. Már nem emlékszem rá, majd itt a videóban láthatjátok, hogy bevagdosom, de ha jól emlékszem, mosómedve volt. Hogyha egyébként szeretnétek ezeket a videókat megnézni, akkor kártyán biztos, hogy bedobálom nektek, hogy lássátok. Na, tehát igen, itt érkeztünk befele, nem tudok futni Trevorral, kicsit már fáradt szegényke. És igen, ez itt, mi nem tudom, hogy itt mit vettem fel, vágóképeket, de gyönyörű szép volt, és itt is gyönyörű szépen néz ki. És hát itt volt egy kordon, itt ez most nincsen, de az a lényeg, hogy valahol itt volt egy mosómedve. Itt volt egy mosómedve, és azt hiszem egy spanyol, vagy mexikói ember beszélgetett vele, vagy próbálta bármire is rábírni. És itt pedig vettem fel ilyen kis részeket,
Ugyanis itt voltak ilyen, hát ilyen lakatok talán, vagy nem is tudom, hogy mik, de az volt a lényege, hogy rá volt írva ilyen különböző emberkék, hogy együtt vannak, és ilyen szerelmük zálogaként itt rá volt írkálva különböző, mit tudom én, John és Julianna együtt van. És arra emlékszem, hogy ahogy jöttünk visszafele, itt vettem fel vágóképeket nektek. Erről a cuccról is, hát ez nem teljesen így nézett ki, de alapvetően itt vettem fel vágóképeket, és erről is ugyanígy kb. Innen a magáról, erről a cucliról. Úgyhogy, hát erről a Vidám Park részéről. Úgyhogy nagyjából szerintem ez így, itt más talán nem is. És ami még érdekes, de talán ez sincsen videón egyébként, próbálok oda menni, de szerintem kéne nekem valami jármű, hogy gyorsabban tudjak haladni. Na igen, itt is vettem fel vágó képeket, ahogy itt sétálgattunk, mendegélt a mandarin. Igen, itt mind vettem fel vágó képeket, és hát nagyjából egyébként így nézett ki a cucc, és itt volt egy lépcső, itt is itt van az a lépcső, ezen a lépcsőn mentünk le. Ugyanis az autó, amivel már mentünk vissza a szállás helyre, az ott volt ebben a parkolóban. Úgyhogy alapvetően ugyanígy festett itt a cucc. Hát nem is tudom, hogy melyik, de a rend kedvéért innen fogunk felmarkolni egy autót, és azzal fogunk tovább menni. Hát így, nem így nyitottuk ki ott, de értitek, hogy mit akarok ezzel mondani. És ha jól emlékszem, akkor mi úgy mentünk ki innen. Hogyan mentünk ki innen? Nem is emlékszem már pontosan. Na mindegy, egy kijáraton mentünk ki, ez igazából szerintem lényegtelen. Igen, szerintem itt mentünk ki, csak itt már nem biztos, hogy be volt kapcsolva a kamera, meg ilyesmi. Na mindegy, tehát hogy ez így az egyik, amit szerettem volna nektek mutatni. A következő az egy ilyen kisebb látványosság, azt pedig a belvárosban fogjuk megtalálni. Ott majd egy repülővel, sőt nem is, most felszállunk szépen egy helikopterrel. Ja, csak ahhoz ki kell szállnom ebből a járműből, hogy azt meg tudjam nektek mutatni. Remélem nem fogok semmit levinni vele. Oké, szóval a következő úgymond látványosság, csak ahhoz meg fogjuk várni a reggel, de azért megmutatom nektek most így fentről, hogy lássátok. Az pedig, ahova mentünk, kilátó, azt hiszem az volt a neve, hogy Sky Space. És az pedig, hú de szép itt nagy a hold, az pedig ott volt, ott bizony. És oda fogunk menni, megvárjuk a reggelt, srácok, leszállunk majd ott. És megmutatom először lentről, hogy hol mentünk be. Utána meg felmegyünk a tetejére, és ott is megnézzük, hogy nagyjából hol állhattam, hol volt a kilátó maga. Nyilvánvalóan nem teljesen fedi a valóságot a kettő, de ebbe voltunk benne. Igen, úgyhogy itt le is teszem, és akkor mindjárt egy vágás és reggel is lesz. No, tehát, hogy akkor itt a Sky Space. Gyakorlatilag, ha jól emlékszem, már pedig jól emlékszem, innen csináltam felfele egy ilyen vágóképet. Hát azt hiszem talán a teteje is benne volt, de itt nincsen, na így benne van. És hát, hát nagyjából így nézett ki az aljany, jó, nyilván azért nem, de alapvetően maga az épület az így nézett ki, és ugye ott legfelül volt valahol maga a csúszda. Nem teljesen legfelül, de ott volt fent, illetve a kilátó is. Úgyhogy most hát fogunk egy helikoptert, ami elvileg itt lent áll a mi kis helikopterünk, és azzal fel fogunk menni, de nem érdekel minket, benyomjuk még egyszer. És ezzel fel fogunk szépen menni, és megnézzük, hogy pontosan melyik volt az a kilátó, és hogy onnan mit lehet látni ahhoz képest, mint amit a élőben lehetett látni. Nyilván teljesen más, de azért érdekesség egy kicsikét. Szóval szerintem megnézzük körbe, hogy megvan-e az a csúszda egyáltalán ebben a játékban. Azt tudom, hogy voltak még fent emeletek, talán ennyire nem voltunk fent. Hát most azért az emeleteket nem fogom kiszámolni. Fordulnál? Na várja, innen megnézzük. Van ott csúszda? Ott nincsen csúszda. Igen.
Ott sincsen csúszda. Jó. Szerintem itt a csúszdát nyilván azért nem csinálták meg annyira aprólékosan. Ugye van egy ilyen kis csúszda, amin fent voltunk mi is. De azt itt nem nagyon látni. Ide letesszük a gépet, és nagyjából... Hát, talán magasabban voltunk. Abból a szempontból mondom, hogy más... Hát, ne, ki tudja, nem tudom. Srácok, azért ennyire pontosan nem lehet belőni a játékban, ami volt, meg itt, ami van. Csak ne essünk ki! Hű, ha ezt megúsztuk, hallod? Na, hát ezt szépen itt letettük, szerintem ezt innen leküdjük. Mennyi arra lefele? Nézzek, simán le tudunk izéni egy helikoptert. Igen. Nem nagyon tudjuk ezt itt lerombulni. Na várja, megpróbáljuk innen is. Meg sem mozdul, Trevor. Meg sem mozdul. Hát nem akarom szétlőni, mert akkor rám jönnek a zsernyákok. Na de kb. Ez lehetett talán az a magasság, ahol voltunk. Hát ki tudja, ugye azért nézzétek meg teljesen más, hogy van ez megoldva. Ugye alapvetően, ha jól emlékszem, mi erre láttunk el onnan, és erre meg nincsenek is olyan hatalmas nagy épületek. De mit tudom én, hát kb. Itt voltunk fent. Talán mintha ezek az épületek, igen, ezek az épületek talán videón is látszottak. És hát nagyjából ebből a magasságból készült. Tehát elképzelhető, hogy picit fentebbről egyébként, de alapvetően az a lényeg, hogy itt is voltunk. Úgyhogy hát ennyi, meg egy Bambi, srácok, ez a mai videó. Ezt azért a kedvetekért csak lerobbantjuk innen, mondjuk töltényünk az... De van. Ez lezuhant. Lezuhant. Most ért földet. Na, úgyhogy hát srácok, ennyi. Élőben nem mertem megcsinálni, ebbe megcsináljuk. Leugrunk innen, milyen. Hűha. Hűha. Mekkorát lehet innen esni, te Jézusom. Na. Igen, itt a vége. Úgyhogy hát srácok, köszönöm szépen mára is nektek a figyelmet, hogyha tetszett ez a videó, akkor csappintsatok rá egy lájkot, ha szeretnétek következő részt akkor is, illetve írjátok meg nyugodtan a kommentben is, hogy szeretnétek-e vagy sem, mert rengeteg olyan hely van még, amit be tudnék itt járni a GTA-ban. Jók legyetek, Anfield Shop, Instagram és minden más a leírásban. Jók legyetek, szevasztok!